Mi? Yeah. Nem fog leérni a halat. Már jönnek a vizet. Te se tudod a szabályt. Sok minden nem fogunk ebből látni szerintem. Majd a másik. Igen, az nem baj, mert hiányzik belőle. Jaj, vigyázz várjunk. De hát nem a tóba megy, az a baj. Ó, szép. Szép. Jaj. Oké. Ó, jönnek a srácok. Mi? De fröcsögnek. De gyönyörű szép. Oda. De látszik, hogy szépek azért. Nem, most gerebjézni kéne. Jól látom, hogy sok a tükörpony. Van, amelyik vissza akar menni. Micsoda? Nem, élők. Ja, még nem tudják, merre kell menni.